Sziasztok! Ma egy újabb vegán vaj variációval fogok jönni. Igyekszem mindig az olcsó, az egyszerű, és hát hogyha éppen szezonális, de ez most erre nem vonatkozik, de lényeg az, hogy az olcsó és egyszerű recepteket hozni, aztán később majd hozok bonyolultat is, mert nagyon sokféleképpen lehet vegán vajat készíteni. Mire lesz szükségünk? A fő összetevő a kókuszolaj lesz, ami általában finomított, hogy ne legyen kókuszíze, de hogyha találtatok olyan hidegen sajtott kókuszsírt, aminek nincsen olyan intenzív kókuszíze, akkor azt is használhatjátok. Én már találtam olyat, de sokkal egyszerűbb a finomítottat használni. Egyébként ez egy nem is olyan drága alapanyag. Hozzáteszem, hogy ez az egész nem egy drága alapanyagú vaj, tehát, hogy akkor a kókuszolaj, egy kis mokkáskanál só, meg is mutatom, kis mokkáskanál só, egy kicsi sörélesztőpehely, ez opcionális, nem szükséges hozzá. Ebbe kikészítettem a 2 evőkanál almaecetet, ezt ilyen mérőkével mértem ki, tehát pontosan 2 evőkanál, és 1 pohár mandulatej, vagy valamilyen tej, amit használtok, ami azt jelenti, hogy lehet rizstej, vagy zaptej, vagy bármilyen tej, amit használtok. És almaecet, az almaecetből is szükség lesz gyakorlatilag evőkanál almaecetet raktunk ebbe bele. A színe miatt egy kis kurkuma, de ez tényleg csak egy egész pici rakjatok bele, mert intenzív az íze, viszont fantasztikus hatása van, és gyönyörű színe. Úgyhogy ezt mindenképpen egy picit rakjatok bele, egyébként opcionális, tehát ami szükséges mindenképpen az a kókuszolaj, az almaecet, lehetőleg házi készítésű, majd be fogjuk ide rakni valahova a linket hozzá, és egy kicsi kókusztej is lehet, de azt nem javaslom, mert kókuszíze van, tehát valami semleges ízű, nem édesített tej. Egy kis trükk és tipp, ha van otthon tejszínetek, és éppen nem szeretnétek megbontani egy nagy tejet, vagy nekiállni egy procedúrának, hogy a tejet csináljatok, vagy ilyesmi, de van otthon növényi tejszín, akkor icipici tejszín plusz víz, és már is készen van a tej. Most én is ezt csináltam. Úgyhogy most el is fogjuk készíteni a vajunkat. Tehát mindent bele fogunk rakni a kehelybe. Egyébként teljesen elégséges egy háztartási otthoni turmixgép, semmilyen extra nem szükséges hozzá. Ez most gyakorlatilag egy nagyobb mennyiség, mert 3 pohárnyi kókuszsír, úgyhogy ez egy nagyobb mennyiség lesz, de kevesebbit is csinálhatok, akkor ugye felezni, vagy a megfelelő szorozni, vagy osztani, attól függ, hogy többet vagy kevesebbet szeretnétek csinálni. Úgyhogy akkor most az egészet össze fogjuk tormixolni, tehát belerakjuk az egészet ide. Hozom fel kell olvasztani a kókuszolajat, úgyhogy én ezt most megcsináltam. A recept szerint ugye 3 pohár olvasztott kókuszsírra lesz szükségünk, bocsánat, itt egy kicsit lerakom ezt a kanalat, úgyhogy én ezt ide beleöntöm. Kicsit inkább azt mutatom, hogy mit csinálok. Úgyhogy beleöntöttem a kókuszolajat, beleöntjük a tejet, a sörélesztőpelyhet, ugye, ez egy ilyen teáskanálnyi. Ez opcionális, ez színt és egy pici ízvilágot ad neki. Egy mokkáskanál só, ugye megszoktuk, hogy a só általában egy picit sós ízű, és egy 8 mokkáskanál kurkuma.
és akkor belejön az almaecet, amit ugye előre kimértünk. Itt van benne. És akkor ezt szépen össze fogjuk turmixolni. Szóval megturmixoltam ezt a vaj alapot, most ilyen színe van, teljesen a vajra emlékeztet, és akkor ezt beleöntjük tégelyekbe, belerakjuk a hűtőbe, és ez egyébként nagyon sok, tehát ezt, hogyha többet esztek, akkor használjátok, vagy csináljátok ekkora mennyiséget, nyugodtan meg lehet felezni, hogyha nem lesz, tudjátok, hogy nem lesz olyan nagy a vajfogyasztás, csak hébe-hóba. Úgyhogy beleöntjük egy tégelybe, és berakjuk a hűtőbe, és ha megtermett, akkor onnantól kezdve kenhetjük, használhatjuk, süthetünk vele, rárakhatjuk a tésztára, bármire. Így néz ki, óvatos leszek, még nagyon folyékony állapotban van, de hamarosan megtermed. Úgyhogy igen, arra kérlek titeket, hogy ha kipróbáltátok, akkor mondjátok meg, hogy milyen lett, hogy ízlett, hogy sikerült, esetleg fényképet is nyugodtan, nagyon fogok neki örülni, és iratkozzatok fel itt vagy itt, és nyomjátok meg a pici, sötét csengőt, akkor biztos, hogy kaptok a videókról értesítést, hogyha jönnek újak, mert rendszeresen fogok csinálni videókat. Ugye most is elkészült a vegán vajunknak a következő verziója, és igen, örömmel készítem nektek a videókat, úgyhogy ha tetszik nektek, és észrevételetek van, szívesen fejlődök, úgyhogy írjátok meg, válaszolni fogok rá, vagy reagálni fogok rá, úgyhogy várom a kérdéseket, meg a észrevételeket, vagy egyszerűen csak az élményeket. Süssön rátok a nap, Kriszti voltam.